az ATV Klasszikban politika csinálók hete Grónai Egon húzós műsorából. Szanyi Tibor, 56 éves közgazdász, politikus. 1998-tól az MSZP országgyűlési képviselője. A 80-as években Rómában követségi titkár. A 90-es években az Agroinform vezérigazgatója. 1996-tól négyszer szerzett mandátumot Budapest 13. kerületében. Elvált, két felnőtt fia van. Egyetemi doktor. Angol, német, olasz és orosz nyelven beszél. Kitüntették az Olasz Köztársaság tiszti keresztjével. Azt mondja, ha van halállista, azt nem az IMF, hanem a kormány írja. Hát jó estét! Jó estét kívánok! Ezt az utolsó mondatot, amit idéztünk, ezt már még kivesézzük a maga helyén. Én azt mondtam, hogy fene gyerek. Ezt gondolom már nem először hallja, nem az első eset, hogy ilyen címkét aggatnak önre, de fene gyerek volt mindig? Mindig nagyszájú volt, mindig csibész volt? Ja. Gyerekkorában is? Mert amennyire én tudom, és ezt viszonylag kevéssé lehetett olvasni, egy tudós ember, egy közgazdász professzor volt az édesapja, aki gondolom a rendet követelte meg otthon is, és nem az, hogy repkedjenek a tányérok, és csatazaj legyen, és indián kiáltás. Hogyha végig követem, most így sokkolt engem ez a felvezetés egy kicsikét, de nyilvánvalóan mondjuk... Mi volt benne a sok? Ez az életrajzi rész az rendben van, ha bár 98 óta vagyok 96, ez így van. A szocialista párt képviselő, illetve az országgyűlési képviselő a szocialista párt színeiben. Hanem az az utolsó mondat, ez a halállistás történet, mert most nem értettem, hogy ez egy életrajzi adat-e, de hát simán bevállalom, mert hát ez kétségtelen. Egy hetes mondat? Nem úgy értem, hogy az életrajzom egyik mozzanataként is bevállalom, hogyha ezt a mondatot akarja valaki feltétlenül oda tenni. No, egy szó mint száz, tehát az óvodában valószínűleg azt mondták rám, hogy csibész. Az kétségtelen, hogy általános iskolában azért megfordultam egy-két helyen, tehát, és ahol, amikor elmentem egy általános iskolából egy másikba, nem egészen önszántam volt, tehát ez azért... Konkrétan rúgták ki az iskolából? Hát ilyen is volt, igen. De ez verekedés, nagyszájúság, ezek mik voltak? Hát verekedés nem, tehát én nagyon büszke vagyok arra, hogy embert soha meg nem ütöttem. Legalábbis már ilyen ökölszintű dolog, hát valakit hátba vágtam, olyan persze volt. De a gyerekverekedés az nem is olyan. De nem, és van, hogy gyűlölöm az erőszakot. Tehát a fizikai erőszakot, csak most példának mondom, ugye van két nagy fiam, 20 évesek, egyedül neveltem őket föl, a történelem ezt így hozta, de ettől függetlenül én nagyon büszke vagyok arra, hogy odahaza, otthon, 20 nem tudom hány éve a fiaim vonatkozásában, semmiféle hangos szó, semmiféle hazugság és semmiféle tetlegességnek még az árnyéka sem nem volt. Nem mondjak, hogy soha nem csapott az asztalra üvölt, vagy na most már csend legyen, nem. Vagy most már elég, vagy ezerszer elmondtam, nem. Hogy. Nem. Nem emeltük fel egymásra soha a szavunkat. Ez fullos, ez 100%-os. Milyen fura, abszolút nem ilyennek gondolják, és abszolút nem ilyennek mutatja magát azzal a habitussal, ahogy közlekedik a közéletben. Tehát az ember azt gondolja, hogy egy hirtelen haragú ember, akit elönt a méreg, és akkor repked minden. Igen, csak ugye egy családon belül ki lehet alakítani olyan atmoszférát, hogy nem hozzuk egymást olyan helyzetbe, hogy a másiknak oka legyen háborodni. Jó, értem, tehát mindig nagy szája volt, és sosem verekedett. Az, hogy közgazdász lett, az egyfajta apai példakövetés volt? Mm-hmm. Igen. Volt ebben egy pici kurfli, ha szabad így fogalmazni, mert amikor mielőtt én leérettségiztem volna, közvetlenül akkor halt meg édesapám, ez egy elég nagy trauma volt az egész család számára, és ugye hát eleve egy ilyen nyomatékkal azért borzasztó nehéz volt leérettségizni, és akkor a kérdés, hogy hova felvételizzen az ember. Édesanyám határozott kérése volt, hogy apai nyomdokon tessék szíves lenni, tovább haladni. Azt én jól olvastam, hogy alapvetően csillagász lett volna, hogyha nincs ez a vonal? Az még, hát
Nem. Az még az általános iskolához köt, én azért kerültem fizika tagozatra a gimnáziumba, mert én úgy éreztem, hogy a csillagászathoz az vissza legközelebb. Mai napig is egyébként olvasok fizikai tartalmú könyveket, úgy kestelésből is. Tehát például az, hogy mondjuk a télidő görbülettel bajlódom egy balatonparti nyugágyban, hát ilyen van. Azzal sokan bajlódnak, csak nem egy nyugágyban általában. Igen. Viszont aztán valahogy ez úgy kicsit alább hagyott ez az ambícióm, és tényleg egy ilyen nyitott voltam arra, hogy akármi is lehet az irányvétel a gimnáziumot követően. De mondom, édesanyám azt mondta, hogy már pedig apai nyomdokot tettessék szívesen a Közgazdasági Egyetemre felvételizni, Marx Károly Közgazdaságtudományi Egyetem. Mi lett volna más akkor? Ez volt? Hát egyrészt ez volt, másrészt pedig én még mindig sokat szoktam nevetgélni, amikor valaki, például a korombeliek, akik egyébként a Marx Károly Közgazdaságtudományi Egyetemet végezték, ma beírek, hogy Corvinus Egyetem, hát az penét volt az Corvinus Egyetem, az Marx Károly Közgazdaságtudományi Egyetem. Van ennek jelentősége, hogy miért ez volt a név, és a többi, és a többi. Én erre nagyon büszke vagyok egyébként. És jó egyetem volt? Nagyon jó egyetem volt. És addigra jó diák lett a Szanyiból? Ezt így végképp nem mondanám, de hadd ugorjak vissza egy kicsit a Kurflihoz. Akkor megengedték a szabályok egy kicsit ilyen alternatívaként, hogy lehetett jelentkezni tudományegyetemre, meg művészeti iskolákba, és én a színművészeti főiskolára is beadtam jelentkezési papíromat. Hát nem tudom, hogy mi lett volna a vége, mert amikor édesanyám ezt megtudta, akkor hát dádá lett a dologból, és mondta, hogy bele ezt én nem csináltam meg, hogy itt hülyeskedek, először legyen egy rendes szakmám, aztán utána, hogy én mit csinálok, az amit kevésbé fog. Miből gondolt, hogy jó színész lesz? Én? Uh-huh. Például abból, hogy a gimnáziumban ott működtettünk ilyen önképzőkört, annak is ilyen színi profilja volt igazából, de hát én büszke vagyok arra, hogy nekem egyik osztálytársam és iskolatársam Hernádi Judit volt, és vele nagyon jó barátságban voltam akkor tájt, mint hát ilyen gyerekbarátság. Ja. Na most meglepődtem, jól van. Hát ő belőle viszont egy ragyogó színésznő lett. Én meg azon gondolkozom, hogy az, hogy mutatja egy arcát a politikai nyilvánosságnak, meg az, hogy meséli, hogy milyen a családi életben, és mennyire csendesebb, és mennyire más megoldásokat keres a családi életben, az végül is egy színjáték, mint hogy a politika is egy színjáték. Azt szokták mondani, hogy a legtöbb színész remek politikus lehetne, hogyha képes lenne elvonatkoztatni attól, hogy maga írja a szerepét. Ebben van igazság? Van. Valóban biztos, hogy a politika színészet sok szempontból. Habár a színészethez is hozzátartozik, hogy az ember tényleg beleéli magát az adott helyzetbe. Tehát, hogyha valaki egy jó színész eljátsza a harmadik Richardot, én szentül hiszem, hogy amíg ő azt játsza, addig ő ezt nagyon is komolyan gondolja, hogy ő harmadik Richard, és eként éli meg a szereplését. Hát azt mondják, ez másképp nem is lehet. Na, hát a politikában is valami hasonló van. Tehát, de tényleg? Hát a politikában azt látja az ember, hogy ahány nap, annyi szerep, némi túlzással. Ez attól függ, de hozzáteszem, szerintem egyébként érdemes megbékélni azzal, hogy mindenki valahol igyekszik a körülményekhez igazodni és saját magát beilleszteni. Ráadásul minél jobb formátumban beilleszteni egy adott helyzetbe. Hát nem úgy megyünk a strandra, mint egy esküvőre. Tudjuk, hogy kell viselkedni a színházban, de tudunk ordítani mondjuk a diszkóban. De jó, amit mond. Másképp viselkedik Brüsszelben, mint Budapesten? Másképp tárgyal brüsszeli politikusokkal, tudom, most is adás után indul Brüsszelbe, mint ahogy magyar politikusokkal tárgyal. Másképp kell viselkedni egy brüsszeli politikai térben, mint egy itthoniban? Nem nagyon. Nem tudom, tehát ugye a politikai tér azért az kétféle, mert amikor mondjuk egy bizottságülés van, amikor mondjuk kétoldalú alapon az ember politikai egyeztetést végez, az egy, többnyire egy nyugodt hangú kulturált beszélgetés. Abban a pillanatban, amikor az ember bemegy az arénába, mondjuk a parlament világa, vagy kimegy egy szélesebb arénába, ami nyilvánosság világa, ott egészen más eszközökkel kell dolgoznia az embernek. Példának okáért ugye a nyilvánosság felé mindig arra igyekszem magamat rávenni, hogy a lehető leginkább képes beszéddel éljek. Most csak példának mondom,
ma kiadtam egy közleményt, és akik segítettek ennek a közleménynek az összeállításával, én ragaszkodtam ahhoz, hogy legyen benne egy olyan kép, hogy ne dugják a homokba a fejüket, és közben a kígyó megtekeredik a nyakukra. Ezeket lehet, hogy a politikától ez úgymond idegen, mert ezt meg tudnám fogalmazni szép bükkfa nyelven is, viszont mégis én azt gondolom, hogy a közvélemény számára ezek a képek sokkal jobban foghatók, hozzáteszem, hogy az egész kommunikáció is errefele megy, hogy az internetet de megnézzük. Értette a Dakota közmondásokat? Csak abszolút. Mert ugye ezt nálunk igazán Orbán Viktor kezdte. Szerintem ezt ő a maga szempontjából helyesen tette és jól csinálta, sokkal érthetőbbé vált minden, amit ő akart mondani. Mennyit tanult abból, hogy sokat volt külföldön? Ugye dolgozott Rómában a nagykövetségen, tanult Dániában gyerekkorában, tehát hogy másképp látta tán a politikát, mire belekeveredett, mint azok, akik mondjuk a 80-as években kezdték ezt a pályát itthon. Nekem a saját baloldaliságom kialakulásában például Olaszország egy fantasztikus élmény volt. Hát több évet voltam ott, és hát voltak akkor is, meg ma is vannak ottani barátaim. Egy példát elmesélnék, az engem nagyon-nagyon megragadott. Hát akkor ugye Magyarország a béketábor, tehát a Varsói Szerződés KGST részeként vörös. Én voltam ugye a kommunista diplomata, a kapitalista Olaszországban. 80-as éveket. 80-as évekről van szó. Az emberek ezt nem így élték azért meg, ez csak a hivatalos verziója volt a dolgoknak. És akkor nagyon forrongott az olasz mikor nem, de különösen az egy nagyon bonyolult átalakulás időszaka volt Olaszországnak. A munkásmozgalom borzasztó erős volt, szakszervezetek nap mint nap rendezték a százezres milliós tüntetéseket, egy nagyon komoly, akkor voltak ezek a miniszterelnök gyilkosságok, meg terrorizmus, meg utcai robbantások, szóval elég egy darásfészek volt Olaszország akkor, tehát kicsit hasonló, remélem nem egészen a mai magyar helyzettel, amikor ilyen valamerre el akar mozdulni az ország típusú helyzet. És akkor egyik olasz barátommal éppen beszélgettünk egy tüntetés kapcsán, hogy a dolgozók milyen jogokat követeltek, és akkor úgy odavágta nekem az azt mondja, ott keleten könnyű nektek baloldalinak lenni, itt legyél baloldali, itt, amikor pofán vágnak érte. És akkor értettem meg, hogy ez tényleg egy osztály. És ez a mai napig is borzasztóan kihat az életemre, mert én persze messze meg nem úgy értelmezem a baloldaliságot, mint ahogy magát annak idején a kádári rezsim beállította. Én a modern európai baloldaliság mentén igyekszem szerkeszteni a saját gondolataimat, és ez egy nagyon-nagyon más világ, mert ebben van egy csomó liberális elem és a többi, de mindent egybevéve, a baloldaliság a számomra közös akarattal valami közös jövő. És én úgy gondolom, hogy ebben én nagyon sokat kaptam a külföldi tapasztalatokból, és most is Brüsszelbe is párt ügyek miatt megyek, és biztos vagyok abban, készülünk a 2014-es európai parlamenti választásokra, és itt össze kell rakni azokat a mondatokat, gondolatokat, amivel mi közel akarunk menni az emberekhez, amivel úgy gondoljuk, hogy közösséget tudnak velünk vállalni. Brüsszel mit tud segíteni ezzel? Itt Magyarországon kell elbíbelődni, nem? Mindenütt el kell bíbelődni. Hát nagyon sok közös probléma van itt Európában. Nagyon sok. Hát mindenütt, most mondok a legfájóbbat. Na jó, de azt az embereknek, itt nincs munkája, az borzasztóan nem érdekli, hogy egy holland dolgozónak miért nincs munkája, őt az érdekli, hogy neki legyen itt. Azért én általánosabb, mert hogyha mondjuk a fiatal zónát nézzük, és azt mondjuk, hogy egész Európában sajnos körülbelül a pályakezdők, 20 évesek, fiatalok egynegyede, az bizonyosan munkanélküli. Ez egy nagy szám, de ez majdnem minden országban ugyanez a nagyságrend. Ezek a fiatalok ma már mobilak, tehát ő nem csak azt nézi, hogy Magyarországon 25% a munkanélküli, hanem Spanyolországban, Angliában ugyanúgy 25% a munkanélküliség a fiatalok körében. Tehát ő már egy kicsit úgy éli meg, hogy bármerre mozdul Európában, ugyanazzal a nehézséggel fog szembesülni. Az MSZP megpróbálja ezt a korosztályt megszólítani végül, és valahára? Mert ugye az MSZP-nek ez a legnagyobb problémája. Ha így kell mondani, hogy végre és valahára, akkor azt mondom, hogy igen. Nekem most ez úgy föltűnt az utóbbi egy-két évben, ugye én eléggé intenzíven jelen vagyok a különböző közösségi oldalakon, tehát Facebook és társai. És ugye ott mindig kölcsönösen lehet ismeretségekre szert tenni. Akik egyébként szimpatizánsként bejelentkeznek az oldalamra, ezeknek ma már egyébként legalább a fele, tényleg, legalábbis arcra a képek alapján gondolom, hogy 20 évesek. De ebben lehet, hogy benne van ám a lendülete, ami azért erősen előtt az MSZP-től. De most
megkérdeztünk mi egy-két embert, hát közelállókat, lehet, tán barátokat is. Lássuk az első. Ellenség is van? Ugyanúgy viselkedik a családtagjaival, a barátaival, mint ahogy a választóival. Tehát nincs olyan pillanat, amikor ő ne annak élne, hogy ő egy vérbeli politikus, aki ráadásul, ami a szívén, az a száján, ebből szokott neki konfliktusa lenni, de ezzel együtt nagyon sokan szeretik pont azért, mert hogy tiszta, és elhihető róla, hogy ő így gondolkodik, még ha nem is mindig van igaza. Azt is kevesen tudják, hogy a Tibor olyan családból származik, ahol mind a szakmai elismertség, mind pedig a tudományos világ színe java jelen volt. Ő maga 5 nyelven beszél, és ami számomra nagyon-nagyon szimpatikus, és én is nagyon régen barátjaként tartom magam számon, de nem tudtam, hogy ő úgy nevelte föl a 2 nagykorú gyermekét, hogy elváltként, családapaként ő gondoskodott a gyermekeiről. Hát ma már nagykorúak a gyerekek. Az nagyon nehéz volt emellett a munka mellett? Nem. Hogy oldotta meg? Én mindig azt mondtam, és persze lehet, hogy ebben most akkor Tóbiásnak igaza van, hogy Tóbi vagy Jóska, mindegy, most, tehát Tóbiás képviselőnek igaza van abban, hogy adjuk meg a formát. Adjuk meg a formát, hogy szoktak lenni bizonyos értelemben konfliktusaim a szabadszájúságomból, de én a gyereknevelést azt egy gyönyörnek éltem meg. Tehát nekem ez nem volt teher, semmi. Hány éves koruktól voltak jobb erőnél? Igazából én voltam a domináns, így mindig is, de lényegében egy ilyen 6-7-8 éves koruk óta teljesen egykezes a nevelésem, most egyébként nyilvánvalóan az édesanyjuk is azért ebben benne volt, tehát most az egész közeg azért az döntően az én fennhatóságom. Úgy nevelte őket, ahogy ezt hallotta saját gyerekkorában? Mennyire jöttek össze? Nem, teljesen máshogy neveltem őket, mint ahogy engem. Szándékosan? Tudatosan? Bizonyos értelemben tudatosan igen, mert azért az én neveltetésemben benne volt egy csomó ilyen nagyon mai füllel, szemmel, azt mondanám, hogy ilyen konzervatív elem. Tehát ez a viselkedj rendesen, mert akkor, ha nem, akkor kukoricára térdepelsz, és akkor ilyen sarkos volt egy kicsit az én nevelésem. Na ehhez képest akkor ettől lett ilyen nagy szájú. Én meg ilyen, inkább ilyen liberális vetületként éltem meg a gyereknevelés kihívásait. Mondok megint csak egy példát, hogy ha nekem azt mondták, hogy nem szabad, én azt mondtam a gyerekeimnek, hogy te, gondolkodjunk már ezzel, mert én ezt nem tenném. Ezt így tanítják. Lehet, de hát így változott a világ. Hát azért az én gyerekkoromban azért az, hogy a szülő mondjuk fölpofoszta a gyerekét, az egy tök normális dolog volt. Ma már hát ez egy horror. Politikusok lesznek? Nem, én nagyon igyekeztem őket távol tartani a politikától. Jó lehet, amennyi személyesen nekik igényük van belepillantani, vagy esetleg engem egy programra elkísérni, az rendben van, de én soha nem akartam őket. Tehát az ő szabad választásuk legyen az, amit ők jónak gondolnak. Eltérő is egyébként az érdeklődésük. Talán a kisebbik fiamnak több érdeklődése van a politika iránt, a nagyobbik az olyan kíváncsi, hogy szereti hallgatni a sztorikat, de úgy nem igazán gondolna belebonyolódni. Úgy lett MSZP-s, hogy nem volt MSZMP tag. Igen. És úgy lett MSZP-s, hogy az után lépett be a pártba, hogy megnyerte a 13. kerületben az önkormányzati választásokat. Ráadásul... Országgyűlési választás, bocsánat. Igen. Ráadásul úgy, hogy amennyire ezt egy 2000-ben adott interjújából tudni lehet, igazából az SZDSZ akarta, hogy induljon, és az SZDSZ-esek beszélték rá. Miért nem az SZDSZ-be lépett be? Ez egy érdekes dolog volt, persze nem szabad összekeverni a bármikori máskori SZDSZ-t, meg a bármikori máskori MSZP-t, mint a 97-98-as állapotában, ahogy ez a két párt volt. És... Majdnem mindegy volt? Annyira közel voltak akkor, ugye az első 4 éves koalíciós időszak vége volt. Igen, én akkor őket, ezt a két pártot rendkívül közel éreztem, legalábbis azokon a területeken, ami engem különösen érdekel, mondjuk a gazdaságpolitika vonatkozásában, ott azért a kettő között nem volt igazából különbség. És pici, árnyalatnyi. És valójában igen, SZDSZ-hez köthető barátaim, SZDSZ-es képviselők voltak, akik először felvetették nekem, hogy ilyen főképpen szakpolitikai értelemben lehet, hogy lenne, tehát akkor én európai ügyekkel foglalkoztam, hogy akkor bele bonyolult a politikába egy kicsit ilyen több európaiságot, több európai szakértelmet bele húzni.
Aztán gyakorlatilag úgy adódott, hogy egyszerűen gurult elém egy lehetőség, nevezetesen pont vákum volt az én lakóhelyem a 13. kerületi képviselői poszton, mert ugye az Pál László töltötte be, de ő egy ilyen törvény által kreált összeférhetetlenség miatt ő megvált, és akkor üres volt tulajdonképpen a ottani szék. És akkor kaptam ezt a lehetőséget, hogy induljak ebben a formátumban, és ma már ez másképp hangzik, de praktikusan akkor ilyen MSZP-SZDSZ szinte közös jelöltként. Na de miért az MSZP aztán? Miért nem az SZDSZ? Tehát hol a hála, ha úgy tetszik? Nem a hála, hát én végülis az MSZP színeiben indultam a versenyen. Hát az öltözőben ezt lát, nekem mind a kettő elfogadható, uh-huh. Szeretném mondani. Most majdnem mondtam egy jó hasonlatot. Na. Hát most egészséges férfi ember, soha semmi más nem lát, előtte van két csinos nő, hát tud választani anélkül, hogy bárkit megsértsen. Azt most sokan gondolják el, hogy ezek a hölgyek, ezek nem voltak annyira csinosak. Na, mindegy. Még egy idézet egy rövid beszélgetésből, amit Szanyi Tiborról folytattunk. Ahogy én tudom, tehát neki ebből azért otthon vannak problémái, hogy egy egyszerű bevásárlás sem megy könnyen, mert hogyha ő elindul, akkor mindenkivel elkezd beszélgetni az utcán, és ez a hajléktalantól az utcaseprőn át a házmesterig mindenki. És nyilvánvalóan mindenhol ez a csacsogás, ez a beszélgetés, és nem mindig a világ megváltó gondolatok, hanem tényleg csak így a mindennapok problémái. Őt nehéz elképzelni ilyen abszolút fegyelmezett ilyen pártkatonaként, hogyha fogalmazhatok ilyen csúnyán, tehát hogy neki elég nagy szája van. Igazán én azt látom rajta, hogy ő a politikusságot nem szakmaként űzi, hanem hogy ez úgy benne van. Azt is elmondta Tarjányi Péter, hogy hát alapvetően a legjobban a politizálásban a dumálást szereti, hogy itt lehet. Igaza van ebben? Tehát, hogy itt szabadon lehet mondani, hogy újra és újra, hogy másképp megfogalmazva. Egy politikus esetében, ha bár most kicsit lehet, hogy ellentétben leszek azzal, amit Péter mondott, bocsánat, Tarjányi Péter úr mondott, mert szóval én elfogadom azt, amit ő mond. Annál is inkább, mert az okozta nekem az a pillanatnyi elmezavart, hogy én nagyon nehezen tudom megértetni sokakkal, köztük néha a parlamentben is, vagy a pártban, vagy a frakcióban is, hogy én értem, hogy neked igazad van, de amiről te most beszélsz, az emberek egy nagy része másképpen gondolkodik. Tehát, honnan tudja, hogy gondolkoznak az emberek? Hát, abból, hogy megáll az utcán? Hát, pontosan. Nekem két kedvenc elfogadtságom van, egyébként ezt eléggé konzekvensen csinál, majdnem minden héten kimegyek a Lehel piacra. Bocsánat, Lehel csarnok, mert erre érzik. Most már igen, így kell mondani. És egyiknél veszek sárgarépát, a másiknál fehérépát, a harmadiknál tojást, a negyediknél kolbászt, az ötödiknél szalonát, a hatodiknál krumplit, és így tovább. És ez tart órákon keresztül? Ez tart, mint hát egy óra, másfél, tehát uh-huh. Akkor az ember ugye, szóval nem úgy van, hogy ripszomsz bevásárolok. Óhatatlan, hogy az eladóval, vagy a sorbálókkal az ember, vagy egyik pulttól a másikig haladva ne beszéljek valakivel. Nekem ez az a pillanat, amikor az emberektől szedem be az inputokat. Tehát az, amit kell képviselni. Mik azok a fontosabb attitűdök, amik úgy összecsengenek a különböző véleményekben? Az emberek általában azt gondolják, vagy hajlamosak azt gondolni, hogy azért van minden egy kicsit másképp vagy nagyon, mint ahogy ők gondolják, mert hogy biztos vannak olyan szempontok, amiket ők nem látnak át, nincsenek? Ki így, ki úgy. Ki így, ki. Nincsenek olyan szempontok, amiket mi, akik választópolgárok vagyunk, nem értünk egy állam, egy kormányzás működésében, vagy a pártok működésében akár? Jó, de az állampolgárnak nem is feladata, hogy bele mélyedjen. De meg, akkor elmondom. Szeretné neki érteni. Akkor ha kérdez, én válaszolok. Ez az egyik dolog, de ettől még neki van saját véleménye. És olyat is elmond, ami mondjuk alapvetően rosszul hangzik az MSZP számára? Hogyne. Ajjaj. Miért ilyen gyengék? Miért nem mutatják meg erősebben magukat, stb. Hát ennek megvan megint a maga oka. Ugye, hogyha az embert bezárják egy gumiszobába, ott aztán persze ordíthat, de hogyha egyszer mondjuk a fideszes főhatalom úgy rendelkezik, hogy az MSZP-től egy nap csak egy nyilatkozat mehet át a központi hírügynökségen, akkor hiába mondok én 100 témát, akkor is csak egyet fognak átvinni. Tehát ez rettenetes média
karanténba van szorítva tulajdonképpen az ellenzék. Most ez egy dolog, hogy mi itt éppen szabadon beszélgethetünk, na de azért ennél ugye jóval szélesebb a mondjuk így a közmédia, ismerem azokat a technikákat, mondjuk az, hogy vannak olyan lapok, ahol tudom, mert kotyognak az újságírók is, hogy hát Tibikém, az a helyzet, hogy nekünk most parancsunk van arra, hogy a te nevedet nem írhatjuk le, vagy csak negatív kontextusban. Na most akkor hogy tudjak én mit mondani? Elő szokott még jönni az, hogy miket mondott Hajdanában, ugye mondta az IMF-fel kapcsolatban, hogy ők mondják meg, hogy mit tehetünk és mit nem, ezt mondta 2009-ben, ma ez egy jó fegyver Szanyi Tiborral szemben, vagy mondta Hajdanában azt, hogy minden bankárt az MNB környékéről bilincsben kéne elvinni. Ezt azt hiszem a Figyelőnetnek mondta. Igen. Szintén 2009-ben. Ezek visszajönnek? Nem, ezek nem vannak, aztán mások, amik visszajönnek. De érdekes mondom, most hiába jó fegyver ezzel, úgy most különösebben az utóbbi időben nem nagyon lövöldözött engem senki, ettől függetlenül ugye nem mindegy, hogy az ember mikor mondja, és milyen apropóból. És nem mindegy, hogy kormányzati pozícióból mondja, vagy ellenzékből? Még ez sem mindegy, de hogyha már az IMF-et nézzük, hát a fenének kell az IMF, már bocsánat, az IMF az a kórház. Tehát az ember érti az egészségügyet, meg szereti, meg tiszteli az orvosokat, tiszteljük mi is az IMF-et, meg mindegy. De ez jobb nem a kezeik közé kerülni. Egyszerűen, hogyha az ország egy normális gazdaságpolitikát folytatna, akkor abszolút semmiféle húzavonára nem lenne szükség az IMF. De azon már gondolkozott, hogy ezt az előző MSZP kormányzat hogy szúrta el? Mert őszöd után például nem nagyon emlékszem arra, hogy nagyon erősen megszólalt volna, vagy nem nagyon láttam elemzését annak, hát őszöd után még szó nem volt. Az nem, egy speciális az egy másik helyzet volt, persze. De tényleg nem lehet összemérni, mikor is volt ez 2008 ősze, amikor a Lehman Brothers egy sok hatásszerű válság hullámot indított el, és pont Magyarország rosszkor rossz helyen volt, ha szabad így mondanom. Ez nem elbaltázott gazdaságpolitika, de nem akarom ezzel lehúzni a műsoridőt, hogy ezt kifejtsem, csak jelzem, hogy borzasztóan egy szerencsétlen helyzetben volt. Tehát amikor fölhajt a busz megálló, vagy a villamos megállóba egy autó, hát aki ott van, annak pehje van. Hát körülbelül így jártunk mi is. Rosszkor rossz helyen volt Magyarország pozícionálva akkor tájt, és igazából egyik óráról a másikra, de órákról beszélünk, egyik óráról a másikra száradt ki a teljes környezet, és nem csak Magyarország, még Ukrajna volt nagyon hasonló szituációban, mindegy, most nem tényleg. De akkor most Orbán Viktornak igaza van, amikor azt mondja, hogy a helyzet ma jobb az IMF tárgyalások tekintetében, mint akkor volt, amikor Gyurcsány Ferencnek az IMF-hez kellett fordulni. Hát eleve, hogy mondjam, kiszáradt tulajdonképpen a teljes hitelpiac, számunkra meg aztán végképp, mert mondom, rossz helyen álltunk akkor tehát. Önhibánkon kívül ezt megint csak hozzá kell tegyem, tehát ezt nem akarom senkinek a nyakába osni. Magyarul, oké, engem ért a baleset, megyek az orvoshoz, az IMF-hez, jó napot kívánok. Hát ez nem egy olyan szituáció, amikor az orvos olyan nagyon megbeszéli a dolgokat, hát bizonyos értelemben oké, tehát egy órák alatt kellett dönteni, ez tulajdonképpen ilyen diktátumszerűen ment végig. Hát ma már azért más a helyzet, mert az a bizonyos nagy hitel, amit annak idején Magyarország fölvett az IMF-től, hát ennek a háromnegyed részét az Orbán kormány hívta le, mi több, ennek egy jelentős hányada meg is van nemzeti banki tartalékként, tehát ez egyáltalán nem folyt el. Ezzel nagyon jól gazdálkodott egyébként, nekem egy ponton fáj az Orbáni gyakorlat, mert ebből a pénzből vette meg a MOL részvényeket. De egyébként jól gazdálkodtak erre, azt mondja? Hát összességében az egy nagyon helyes dolog volt, hogy mai napig is soha nem látott mértékig föl van pumpálva a Nemzeti Banknak a devizatartaléka. Ez adja azt, hogy minden kihívás dacára a forint egészen szépen stabil. Ha ezt a devizatartalékot, 36-37 milliárd euró, őrületes pénz, soha az életben nem volt Magyarországnak ilyen devizatartaléka. Ezt most el lehet szúrni azzal, mert a kormány kacsingat, hogy ezt egy kicsit megcsapolja. Azzal vége a forint árfolyamának, ezt most mondom előre, függetlenül, hogy a köznapi ember nem is érti, hogy tulajdonképpen mi történhetett. Ne legyen ebben igaza. Van 6 hírünk, választ egyet közülük. Ott 6-os. Hát 6-os. Lássuk. Közvetlenül Szafarov kiengedése előtt mind Navracsics Tibor közigazgatási és igazságügyminiszter, mind Martonyi János külügyminiszter figyelmeztette Orbán Viktort, hogy nagy botrány lesz az ügyből. Értesült magasrangú fideszes politikustól az ATV.hu. Egy másik, szintén neve elhallgatását kérő kormánypárti politikus pedig azt mondta, hogy a kormánypártok sárvári frakcióülése előtt nem sokkal, a Fidesz elnökségi ülésén Kövér László, mint forrásuk fogalmazott, nem ordibálva, de saját stílusában szenvedélyes hangon bírálta a miniszterelnököt.
Kövér egyrészt erkölcsi okokat hozott föl, másrészt a kérdést a keresztény Örményország Mohamedán Azerbajdzsán szemüvegen keresztül nézte. Harmadrészt arra hívta fel a figyelmet, hogy mekkora botrány lett az ügyből. Ugyanezen az ülésen az is elhangzott Orbánnal szemben, hogy az Isten sem fogja levakarni rólunk, hogy a remélt kötvényvásárlásért hagytunk futni egy gyilkost. Orbán azzal vágott vissza, hogy Örményországot ténylegesen a KGB irányítja Moszkvából, értesült az ATV.hu. Erős állítások. Meg hát, hát ennél nekem erősebb véleményem van erről a dologról. Halljuk. Pár nap is el is telt már azóta. Mi az ország haszna? Hát anyagi haszna az baríték alatt nincs. Elkölcsi haszna olyan jelen is, hogy elkölcsi káraink származtak. Egyszer, gyakorlatilag ez egy totális kudarc. Magyarul, akár mi volt az indíték, nagyon nem érte meg. Ma egyébként sok európai fórum tárgyalta ezt az egész szituációt. Nem is érti a nagyvilág, hogy ezt miért csinálta. Úgymond Magyarország számukra, ez csak így Magyarország. És ellenzéki politikusként ön érti? Nem csak ellenzéki politikusként, az én sejtésem, és engedhessék meg a szabad véleményem, az az, hogy itt valami nagyon rossz, nagyon gusztustalan magánbiznisz van a dologban. Ezt pedig azért merem mondani, mert valamennyire azért például gazdaságpolitikai államtitkárként, vagy a gazdasági minisztériumi államtitkárként külgazdasági kapcsolatokért is felelős voltam, meg egyébként is a nemzetközi élet számtalan területébe próbáltam bepillantást nyerni. A lényeg az, hogy ezek az olajországok, eleve maguknak az országoknak nincs is pénzük. Ott az állam, az ki van szolgáltatva, az uralkodó elit magán vagyonából számára lecsorgó dolgoknak. Tehát az, hogy Szaúd-Arábiában mindenkinek ingyen van a villany, csak most mondok egy példát, ez az uralkodó kegyéből van, igaz, átfuttatva az államon, de az állam nem gazdagot se, a szaúdi állam nem gazdag. Próbálom ezt akkor lefordítani a mi helyzetünkre. Ez arról szólna, hogy az azeri oligarchák, gazdag emberek tesznek szívességet valamilyen módon valakiknek, az országnak, vagy valakinek. Ott kizárólag nincsenek állami intézmények olyan kifejlett módon, mint itt Európában ehhez hozzászoktunk. Ott vannak az oligarchák, amiket ők mondanak, amit ők megfinanszíroznak, az van. Ha sikerült volna megnyerni az elnökválasztást az MSZP-ben, akkor ezeket a kérdéseket élesebben tenné fel, mint ahogy az most elhangzik az ellenzék részéről? Hát ez a lett volna, ez most már eléggé történelmi. Hát ugye mást akart és másfajta kommunikáció. Én is és ugyanúgy fogalmazok, mint akármelyik pozícióban ugyanígy fogalmaznék, már bocsánat, csak akkor, hogyha mondjuk más pozícióban vagyok, akkor lehet, hogy más annak a hatásfoka. Ennyi csak a különbség. Az bánja, hogy elindult? Dehogy bánom. Elindul még? Ha lesz legközelebb? X. Megint valami? X. Hát most elindul biztosan Brüsszelbe. Igen, de még azért itt a hírnek a háttérében azért még egy mondatot engedjen nekem meg. Én tudom, hogy ez nem a Portinak a része. De az abban én személy szerint egészen biztos vagyok, hogy valakinek személy szerint személyesen valami lett ígérve, ami nem lehet más, mint olajhoz kötődő dolog, hiszen semmi más eszköze nincsen. Egyszer meg tudjuk? Nem hiszem. Ez a baj, látja. Viszont örülök, hogy eljött, és köszönöm szépen.